Na szevasztok gyerekek! Itt vagyunk egy újabb videóban, méghozzá ismeretlenek nevezetű oldalon, ahol hát ismeretlen emberekkel, ahogy a név is mondja, fogunk csetelni. Ennek van egy másik izéje, az az Annotaeg, de most én gondoltam ezzel menjünk, mert nekem ez most szimpatikusabb. Na de kezdjük! Töltsd be gyorsan, mert utálok várakozni, mert akkor azt szoktam mondani, hogy a... Szia! Kor? Na, válaszolj. Egyébként én most nem fogom megírni neki a valódi koromat, mert akkor ki fogja nyomni a csetet, és fölöslegesen léptem be a játékba. Ja, írja, hogy te. Nekem 15. Forlax. Te? Wow, nem tudom, hogy út is. Nem mond. Egyébként nem tudom, hogy miért van két ugyanúgy egyforma, majdnem egyforma oldal, mint az Annotaeg és a ismeretlenek, mert mindkettő ugyanaz, és ha ide felmegyek beszélgetni és beírok valakinek, hogy szia, az az Annotaeg megkapja. Két oldal összefügg, csak más néven, meg más textúrás. Tehát mozgatom az eget így. Jó messze. Jaja. Hogy hívnak? Bocsánat, a helyesírás, én nem vagyok valami jó helyesíró. Gépen, persze, meg általában valóságban is, néha-néha. Most kikapcsoltam egyébként a hangot a gépen, mert most elég zavaró lenne, hogy így plattogna, hogyha ír. Ilyen, nem tudom, milyen szar. Ott a neved szép, kedveskedek én. Az előző videómban mondta az egyik haverom, melyet látta, tetszik a nevem, mondta, hogy nem beszélek elég sokat, és elmondom neked most azért nem, mert nincs mit igazából, mivel így kezdődik még nincs, egyébként nincsen miről beszélnem. Amúgy is zagyvaságokat mondanák, szóval ezt inkább mellőzöm. Hogy rengeteget beszélek, most egyébként megpróbálok most rengeteget beszélni, de az se fog előjönni. Kérdőjel. Köszönöm. Nem. Az van oda írva. Na, nem nyomom az int az enterre. Én is, ja? Szívesen. Én meg azért is bocsánatot kérek, hogyha nem írok gyorsan. Elég uncsi, most elég uncsnak sikeredik ez a beszélgetés. Melyik az a dal, amelyik legutóbb? Mi az? Unalomig hallgattál. Jézusom! Nem, gyors kerestést akartam. Ó, is nyomjad! Fuck you, bitch! Szia! Szai, jó volt tett minden. Minden kérdezi egy kor, általában mert ide is pervernők jönnek föl, mert kislányok nem nők, mert úgy van ez így kiírva, kérdője DD-ja, jó van. Szia. De szar. Dik. Ja, ok. Hány éves vagy? 15?
te. 14. Ó! Egy évvel idősebb már, az kész. Jézus, ja. Neved. Ó, de elősebb nálam. Martin. Téged. Nem, unalmasak ezek a beszélgetések, mert nincs normális téma, vagy ilyesmi, és akkor Vivian átlagosan mindig ezt kérdezik, hogy mi a neved, hány éves vagy, hol laksz, vagy ilyesmi. Ó, szép. Merre laksz? Én... Pécsen. Te. Szági. Azt utalom már be, hogy ha megnyomom az Entert, elküld egy üres üzenetet. Pest megye. De messze. De messze. Ezt jó kiírtam, mindegy. De vasárnap megyek Pécsre. Ó, lala. El vagyok nyugodt. Na, oh la la. Az így. Jó. Na. Csak mert bármikor elmehet a wifi-m sajna. Nem. Nincs. És... Ugye kérek témát. Akface? Face? Van. Van. És itt van a face pont túloldalt. Jézusom, mik vannak itt? Meg tudod adni? Jaja. Ó. Vagy én nem tudom, te vagy tényleg ilyen lassú. Nem gondoltam, hogy túl gyorsan változik. Mi? Ja, minden túl gyorsan változik, nem minden. Válaszolj már, légy szíves. Miért nyomtak ki a beszélgetést? Nem is jelölt be pedig. Aztán be fog jelölni, de nem. De nem, jó, vissza. Azt új partner keresés. Töltsél már be a... Azt utána az ismeretlenekbe, hogy meg az amotákbe, hogy már bocsánat a csúnya szó, de nagyon lassan tölti be az új partnert, és ez olyan idegesítő egy embernek, aki hát azért jön fel, hogy csetelj valakivel, de nem tud, mivel nem tölti be. Töltsd már benne, légy szíves. Mivel eddig se töltötte be a ismeretlenek a csetet, ezért most úgy gondoltam, hogy saját nememet is átnyomom nőre, és átnyomom a partner nemét férfire, hogy hát ha ezt betölti, és akkor így legalább tudok valamit poénkodni is. Remélem. Na de nézzük. Ó! 16 éves. Oh la la. Nem tudom, hogy belépten írta, hogy szia. Hogy hívnak drágám, azt ne fog.
Nem, hogy nézel ki? Jól. Te? Várjunk, én most itt lehúzom a ceruzát. Ja, írt már, respekt. Ja, írt. Én is. Van neped. Nekem? Nekem nincs. Bocsász. Most próbálok lányosan írni neki. Na várjunk csak. Oké. Nem, ceruza, és itt kiírt valami nagyon-nagyon-nagyon olyat, ami azt, méghozzá azt írta ki, hogy megkérdezte, hogy ülünk-e, de én nem akarok vele, hát bocsánat, nem gond, Weber. Bocsika. Én most ilyen leszek egy kis darabig. Tehát még. Semmit sincs, no. Se baj. Szűzölj még. Ez üt, gyerek, ez üt. Nem, szép. Hol van? Na, mit válaszolsz? Na, válaszolsz valamit? Ha? Wow, milyen nagy szivatás volt. Jöjjön. Úristen, na hát. Jöjjön. El vagyok itt egy aljával. Azt hittem, hogy erre a reakciója az lesz, hogy kinyomja a csetet, de nem. Na, ki is nyomta? Jó van. Hát mivel kinyomott a gyerek, és azt hittem, hogy az lesz a reakciója, hogy rögtön kinyomja a csetet, mert nem lány vagyok, és azért nyomja ki a csetet, mert szerintem azt hittem, hogy neki ez így ciki lesz, mert kérdezősködött itt mindent, hogy minden mondjuk, hogy szeretkezne, vagy hogy hát mindenfélét kérdezgetett, és a végén meg, amikor ugye írtam azt, hogy én fiú vagyok, és átpertelek, hát akkor azt hittem, hogy az lesz a véleménye, hogy kinyomja a csetet, de nem, először írt, és utána nyomta ki, és ennyiben különbözött ez az egész. És mivel újra nekifutok, mivel kinyomta, ezért gondoltam, hogy ennyi legyen egyelőre ez a rész, és majd a máskor egy másik ismeretlen videóba kitalálok valami jobb dolgot, és akkor azt fogjuk csinálni, de akkor ma még meg fogom csinálni a chatroulettet, és akkor föltöntöm holnap, vagy holnap utána, azt nem tudom. Na szóval akkor tetszett ez a videó, lájkoljátok, fel is iratkozhattok, még szép, hogy feliratkozhattok. Minden nem van a írásban, az a minden alatt azt értem, hogy YouTube és a Facebook általában ezt szoktam leírni, a YouTube-ot nem tudom miért, mert abból kiadja, hát a videó alatt meg minden, és ja, ugyanúgy, ha akartok még ebből is több videót, akkor írjátok meg kommentben, és iratkozzatok föl, azzal is tudjátok jelezni, hogy akartok-e még ilyen videót, szóval két dolgot tudjátok jelezni, feliratkozással, meg kommenteléssel, de hogyha föl vagytok már iratkozva, akkor csak kommenteljétek, mert más nem tudtok csinálni, nem mindegy, én Martin voltam. Szevasztok! Röhögök, de kezdjük!
Oh my god, dude. Oh my god, dude.